Az alkohol megvonás, az alkoholizmusnak az egyik legsúlyosabb megvonási tünetcsoportja a delirium tremens. Annak idején, amikor tanítottak bennünket a delirium tremens-szel kapcsolatosan, akkor olvastam azt, hogy még hathatós orvosi segítséggel is a delirium tremens kb. 30%-ban halálos. Egészen odáig ezt nem akartam elhinni, amíg egyszer az Opniba ügyelve behívtak egy hajléktalan delirózus, delirium tremenses beteghez, és mire megtettem 50 métert a szobámtól a betegig, egyszerűen meghalt, és olyan borzalmas testi állapotban, szomatikus állapotban volt, hogy nem tudtunk vele mit kezdeni. Megpróbáltuk újjáéleszteni, de ilyenkor sajnos a delirium tremens az nem csak annak a jele, hogy az ember bogarakat lát, hogy jön a boszorkány és meg akarja őt ölni. Tehát a delirium tremensnek az egyik legfontosabb tünete, hogy vizuális halucinációk vannak. Úgymond látomások. Azonban ez nem lenne probléma, hogyha ez nem társulna egy katasztrofális testi zűrzavarhoz. Amikor felborul a keringés, a vérnyomás, az ionháztartás, tehát ez egy sokrétű, multiplex, azonnali orvosi segítséget igénylő, nagyon súlyos állapot. Ezért ilyen 20-30%-ban az orvosi segítség ellenére halálos. Tudni kell azt, hogy ez nagyon sokszor együtt jár akár kihűléssel, ez télen nagyon veszélyes, vagy kiszáradással nyáron, és mivel ezek az emberek nagyon súlyosan leromlott testi állapotban vannak, tehát a nagyon súlyos tüdőgyulladástól kezdve a TBC-ig minden ilyen társ diagnózisként ez még jelen lehet. Tehát a delirium tremens kezelése az igényel adott esetben pszichiátert, intenzív ellátást, akár kardiológust, belgyógyászt, tehát éppen ezért a delirium tremens kezeléséhez elengedhetetlen a kórházi háttér. A kimenetele meg egy idő után ez átmegy predelirózus tünetcsoportba, tehát amikor esetlegesen kézremegés, és masszív tudatzavar. A tudatzavar az azt jelenti, hogy a pszichés státusz első mondata az mindig így hangzik. Éber, autó és allopszichésen orientált. Ez azt jelenti, hogy felismerem, hogy éber vagyok, tehát tudom, hogy hol vagyok, tudom, hogy hogy hívnak, milyen esztendőt írunk. Ez az éber, autó, tehát én Csernus Imre vagyok, itt ülök most egy stúdióba, és jelenleg 2009. április vége van. Budapesten. Na most ez felborul a delirium tremensnél, ébernek látszanak, de inkább a tudatállapotuk ilyen hullámzó. Tehát egy ilyen kicsit szomnolensek, de az az érdekes, hogy van olyan, amikor valaki éber, és azt még meg tudja nevezni, hogy őt hogy hívják. De az, hogy milyen esztendő van, és hogy hol van, azt nem. Tehát egy nagyon súlyos tudatzavar is jelen van a testi elváltozások mellett. Ja, és persze ezután még felmerül az is, hogy az agyi károsodás az milyen mértékű. Tehát a delirium tremens-et kétségtelen meg lehet oldani, de aki ilyet lát a hozzátartozójánál, ne habozzon, azonnal hívja a mentőt, elkezd valaki bogarakat szedni magáról, vagy panaszkodik arról, hogy a boszorkány ott van az ablakban, és lesi őt, és azonnal 104.